Sziasztok gyerekek! Én Óli lennék, és ez itt egy olyan videó lenne, ahol a Cségó olyhonnal fogunk foglalkozni. Gyorsan rakjunk be egy 5-öst a feketére. Én is fogjátok legelőször ezen az oldalon. Majd, ha beválik, akkor majd megnézzük, hogy általában pirosra kellett volna fogadni. Videó, az érdekel engem. Ja. Na, én elfelejtettem valamit. Várjatok, nem kell egy trade offert azért beadni? Vagy csak úgy? Na várjatok. Itt lehet olyan jó kriszkeneket. Van 15 bot, az jó, már a lekerok. Már itt egy kevesebb pénzért, már egy olyan 320-ért lehet olyan púzot meg ilyesmiket venni, de ha ezeket nem ragadnám be, szóval itt zölden junkol mindent, hogy minden, akkor játszunk. Én most így 5-ösre fogok rakni egyet a pirosra. Aki kapja, marja, mert nekem is új nagyon ez az oldal. Yeah. Szóval megkétszerezte, így újra 100-unk van. De még ha én gyűjtünk 200-at és egy 100 rupán, akkor sem nyerek. Akkor tök jó, mert megkivettünk egy púzot. Ezt még itt kipróbálom veletek. Egy 3-at a pirosra. Most nem fog kockáztatni, csak amikor lesz sok pénz. És mindjárt megy. Yeah. Mondom, kockáztassatok. Gyár, tényleg a legolcsóbb skin, nagyon meg kell nézni. Amire gyűjtenénk. Bocsánat, hogy csak a skineket nézem, de érdekelnek. Na, most nem késkelnek. Megváltoztak a botok. De egy ilyen, meg ilyen nem. Na, most raktak be a skineket. Vagy egy ilyen, ez jól néz ki. Vagy egy ilyen póz. Ilyen nem, majdnem lett volna, csak bezárták azt az oldalt. Ez egy másik dolog. Nem viszem én túlzásba ezt. Majd. Ez kb. Olyan, mint a Cségó Double, mint a Cségó Strong, a Cségó Pasha, kb. Ugyanaz, még a hang is ugyanaz, csak most nem raktam rá hangot, csak egy gyorsabban rollingol. Aki zöldre rakott, nyert. Mi van, ha megint 5-öt rakunk fel? Akkor meg így 103-unk lenne, valamikor kéne egy kis több pénzt nyerni. Na hát. Ah, 100-at raktam volna, meg kétszerezte volna. Ebben nem akarok kockáztatni. Na jó, csak a videó kedvéért egy 10-es berakok, hogy keménynek érezzem magam. Ja, erre az oldalra most bukkantam rá, szóval az így érdekelt. Mind a kettőre lehet rakni, az jó.
Ja, rakat mind a kettő. Más oldalon nem így van. Nem állaptál. És itt az öldet amúgy sokszor dobja be. Jó. Videó kedve. Akkor lenne 120-unk. Ugye megkétszerezi 60, meg 60, 120, 123. 100-ért ez a baj, hogy nincs ki. Szóval, hogy szopóka van. Ezt nem nyerjük meg, akkor szopóka van. De a videó kedvéért azért beadta. Kockás tarcú, mint a többiek. Maradunk csak a 20-nál. Azt meg 10-ezek jó lenne. Mindig jönnek whiskynek, mindig töltődik, mondja, raknak fel ezek a emberkék ittán, és akkor mindig jönnek újak. Nem beszélek túl sokat, de így a lényeget próbálom elmondani. Hogy lehet trédálni nekem, ha akartok, hogy nincs ennyire sok skinem, de most nem örültem. Nincs ennyire sok skinem, de ha valakinek van kedves támogatna, hogy más oldalakra menjek, ahol legalább egy olyan 20 centes skin adhatna, mert nagyon sok oldalat tudok. Ma már annyit játszottam, de elvesztettem a skinjemet, és tudok, de ha valaki, de csak valakinek van kedve, és átment a pirosra. Jó van, ezt játsszál velem. Megint. Valamit adjon már be annyira. Kiszedjek. Csak a videó kedvéért legyen már valami. 100 cointért. Megörlök a loading item. Jó van, ezek a karambitok nem annyira érdekelnek. De nem már, ilyen drágák. No. Egy ilyet ki kéne szedni, és akkor pörgetnénk egy szkét. Esküszöm, nem tudom. Mondjuk egyre lejjebb megyek, az a rossz, hogy itt már egyre drágább. Na jó, menjünk egy olyat, hogy most tényleg egy nagy hülyeséget fog csinálni, de eltizette rám már. Megszorozzuk 2-vel. 107? Oké. Ez jó. Kolinak megy a live-ja. Majd látom. Watch Koli. Oh my god, én már beszartam. Beszartam ettől az oldaltól. Közben egy légy ki akar menni az ablakon. Várjatok, most melyikre raktam? 10-et azt már pirosra raktam. Ja, most raktam. Ja, kiengedjük. Nézzünk megint itt a videóba. A pörög közben, amikor kinyitottam az ablakot. Én beszarok. Na jó van. Aki ennyi pénzzel rendelkezne, és ennyit berakna. Én most nem jóló leszek, és berakom. Ez jó lenne meg lehozni, amúgy már nézzétek, hányszor volt fekete. Az egy 4-es, az mikor volt? Nem értem. Be van rekedve hangom. De szvegnek érzem magam.
Jó van, mert ha el sem hozom le, akkor még. Nincs itt, hogy amit én rakok be. Konfirmál, borózó. Én itt bírok én neked rakni. Turururu. Ja, még nincs annyi batám, hogy berökök. Bec, hogy mennyiszer pörgettem. Jó van, jó. Hát ezt így kell csinálni, gyerekek. 100-at nyertem. Csináljuk azt. Ha nem megy, akkor nem megy. Így fogunk skinekre gyűjteni. Kapitan Ninja skimók. Jó, kiment az a légy. Még nem, még úgy érzem, hogy nem. Oh my god! Oh my god! Holy moly! Eljátszuk a taktikánkat. Jó bevált taktika. Na, még mindig nincs annyi bettünk. Ja. Már kicsit növelődött, de... Lukasz. Jó, én esküszöm, végem lesz. Jó, azért az oldal is tudja, hogy kell engem felvidítani. Ezért az is jó lenne, ha bedobná. Most meg a másik ablakon akarsz kimenni, ember. Ilyen. Legyet még nem láttam. Kinyitom neki az ablakot. Jó, akkor te ott akarsz kimenni, akkor ott mész ki. Közben pöröghet. Mennyit raktam? Hova raktam már? 60? Ujjjjjj. Véletlenül többet raktam fel, mint amennyit akartam. Akkor is megnyerem. Véletlenül felraktam annyit, de nem baj. De szövegnek érzem magam. All in, és ott írta. All in 100. Szóval 100-tól már írja. De szöveg. Majd fekete lesznek, akkor 217-ünk lesz. Már egy kicsit közelebb a... Oh! Oh my god! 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 Na jó, így már nem akarok kockáztatni. Megőrülök. Oh my god! És bedobta. Oh my god! 13 perc megy a videó, de oh my god! Bedobta. Most ha lenne egy faszka, akkor pum! Egyszerűen... Na, bedobta. De hát nem mindig látunk szerencsések, már hány szó volt fekete? Elkiabáltam, gyerekek, nagyon elkiabáltam. Vicces lenne, ha most raknék 100-at. Hát nagyon vicces. 200, ha ezt megnyernék, 267 lenne, és közelebb lennénk. Az kijön. Bezárom a bluskát. Ott van még a légy. Na, akkor még ki lesz nyitva. Na. Itt ülök a gép előtt, mint egy hülye gyerek. És itt játszok ezzel a cségó
poligonnal. Ne! Ennyi gyerekek, gyertek mindig áll az oldalra. De nem fejeztem be a videót, mert valamit ki fogok szedni. Nem érdekel, ez az oldal, ez tök jó. Én bot 15-öt akarok, mert ezek így. Mi van? Emelkedtek az árak. 2000? What the fuck? Nem van akkor 14-es botban mi van. De már azért nem jönnék olyan szívesen ebben a részletben. Mi legyen? Nyerjek sok munkit, vagy ne nyerjek sok munkit. Ez botles kured. Ez meg van battle baszkurálva. De azért a videó miatt kiszednék egy skint azért. Nézem, mennyire vágytam. Valamit neki kéne szedni. Fogok... Hát... Nem tudom, hogy lett annyi pénzem, de... Vagy ez? Hogy a CZ-t úgyse fogok használni. Ez megtetszett. És akkor így. Ja. És itt most a videó kedvére kiszedek a skint, ami remélem azért egy jó skin, szerintem egy lila. Ajajajaj. És akkor ezt a Trade offert, vagy lehet, hogy itt valahol megkapnám. Azt mondja, hogy exchange. Field tastidas, nem baj. Nem jött még csere ajánlat. Nézzük. Jó. Találd meg is jött. Jó, ezt lehet, hogy telefonon fogom elfogadni, mert itt ma nagyon lassú a Steam valamiért. Nem szakadt ilyen lassú lenni sosem. Én el szeretném fogadni. Mivel ez egy trade offer, nem mindegy. Elfogadom talon értesítések. Akkor megerős. Itt van értesítés. Egy új cserajánlat. Itt telefonon fogom elfogadni. Most a PC-n valamiért ez rossz. Nem mindegy. Itt van. Persze, cserélni akarok. Itt van. Ja, talán lett, Milyen ez a telefon is megőrült? Jó, ez biztos ki lesz vágom, hogy ez a rész.
szerintem. Addig egy kézen. No, tök jó. Itt van, hogy Cségó, Polygon, Steam, egyes szintje, ezúttal van Steamen. Január 14. Nem, hát most nyit ez az oldal akkor. Várjatok. Mindjárt akkor megoldjuk mi azt. Welcome to Steam. Őt fogjuk elfogadni, hogy azért megmutatom nektek, hogy mi van. Így. Rányomtok. Pénztárca, minden itt van. Igen. Igen, ezt kéri tőlem, és akkor ez egy őrmester harctéren tesztelt. Mindjárt. Nem annyira csúnya. 35 centos skinem van. Az szép. Na hát. Remélem nektek tetszett ez a videó. Tetszett, lájkoljátok. All in voltam. Sziasztok!